Németh Hajnal Auróra ötszörös Hungarikum díjas iparművész. Alkotásainak lényeges eleme a népi hagyományok ápolása és a szimbólumok használata. A múlt értékeinek megőrzése, de kicsit átformálva a mai világ számára. Ellátogattunk műhelyébe, idén karácsonyra ugyanis két újdonságot is alkotott. Javában készülnek az ünnepi díszek, a többi közt ezek az emlékvirágos gömbök. Az egyedi ékeket Auróra kalocsai mintás terítőkből varázsolja. Talán emlékeznek, szinte minden család otthonában fellelhetőek voltak ilyenek a vitrinekben, a polcokon, vagy éppen a televíziók tetején. Hogyha egy-egy ilyen darabot fölrakunk a fára, akkor nem csak esztétikai értéket adunk, hanem ugye a saját nagyszüleinknek a kézi munkája lesz velünk, és azért hívtam ugye emlékvirágoknak, mert emlékezünk, és a szeretteink is ott lesznek velünk az ünnepekkor. Úgyhogy hát most lehull a lepel, és megmutatom, hogy hogy készülnek. Ugye ez a mindenki által ismert kalocsai terítő a pirossal körbeszegve, eléggé színes darab, és hát most én egy kicsit barbár módon szabásmintát fogok belőle varázsolni. Németh Hajnal Auróra a magyar népművészet és a magyar hímzés minták által inspirált egyedi ékszereket és ruhákat tervez, színház díszleteket és jelmezeket készít. Divat bemutatóin pedig a magyar népmesség, balladák, valamint legendák elevenednek meg. Munkásságát immár 5 alkalommal ismerték el Hungarikum díjjal. A művészetet nem lehet pontozni, tehát ez szubjektív, hogy tetszik vagy nem tetszik. Nem tudja a művész, hogy akkor most ez a jó út vagy nem a jó út. Nyilván a megrendelők, a közönség teszi azt majd, hogy akkor ez most jó vagy nem jó. És ezek azért megerősítik az embert, hogy amikor tervezek, akkor azt a ceruzát tényleg úgy húzom, hogy aminek van értéke. Na de vissza a gömbökhöz, mert hogy hamarosan fel kéne díszíteni a fát. Most jön itt a kicsit a belevágós rész, ugye ilyenkor muszáj kiszabjam azt az adott formát, amivel szépen a gömbre fog majd illeszkedni ez a hímzés minta. És ahogy említettem, 4 ilyen hímzett darabot szoktam kiválasztani. Ez nem takarja le teljesen a teljes felületét a gömbnek, ezért még 4 ilyen semlegesebb színű darabot vágok ki. Ezután jöhet a ragasztópisztoly, amelynek segítségével rákerül a díszítés a hungarocell gömbökre. Súgok, aki esetleg kipróbálná, érdemes előbb a textilt bekenni a ragasztóval. A végén pedig jöhet a masni, és el is készülnek a különleges díszek. Nekem az ünnepek azt jelentik, hogy együtt van a család, együtt örülünk, együtt várakozva ünneplünk, és mindig úgy készülök minden évben, hogy valami újdonságot hozzak létre. Mindig az a tervem itt az Aurórával, hogy valami a múltat idehozzuk a jelenbe, együtt továbbvinni a jövőbe, és nyilván ennek tárgyi kézzel fogható végeredménye is legyen. Nem tudom, észrevették-e, de Auróra ünnepi ruhában várt minket. Ezt fogja viselni szenteste is. Természetesen a saját készítésű darabok sem hiányoznak az igazán egyedi összeállításból. A hímzett lábszervédőnél kezdem a mutogatást, mert hogy ezen szép kis rábaközi hímzés minták vannak, és egy olyan szoknyát választottam hozzá, amin 3-dimenziós aranyhímzéseket lehet látni. Ez egy eredeti régi darab, és hogyha megyünk följebb, akkor egy olyan mellény van rajtam, ami kalotaszegről származik, apró gyöngyökkel, nem tudom hány ezen órán át hímezték, de szerintem a végeredmény magáé beszél. Az ékszer szett szintén arany, amivel Hungarikum díjat nyertem, sárközi mintákat dolgoztam át, és az elmaradhatatlan koszorú, ami miatt Magyar Frida Kahlónak hívnak, ez is rajtam lesz. Még egy újdonságot ígértünk bemutatni. Ez pedig a betlehemi csillagékszer, amely Jézus Krisztus születését ábrázolja. Az érme tetején és körben található a betlehemi csillag, amely segítségével a napkeleti bölcsek rátaláltak az újszülött Jézusra. Én azt mondom, hogy amikor rajtunk van ez az ékszer, akkor ha megfogjuk, akkor talán, hogyha elvesztünk a világba, akkor megtaláljuk a saját utunkat oda, ahova szeretnénk menni, és ez így szintén nem csak esztétikai érték, hanem talán egy útmutató ékszer is. Végül pedig nem maradt más dolgunk, mint hogy az elkészült gömbökkel feldíszítsük a fát.